A 20-as évek Budapestje az már egy világváros. Azon belül Pest-Erzsébet folyószabályozás, a Ráckevei Dunágat azt akkor szabályozták a 20-as években. Itt egy téglagyár volt ezen a helyen, ahol állunk, és az alsó részen meg a fürdőzésnek szentelték a szabadidejüket az itt lakók. Erről vannak régi fotók, onnan tudjuk. ...1910 és 13 között megépítették a kvassai hajózsilipet. A két világháború között 1924-26 között megépült a kvassai távzsilip, aminek a feladata az, hogy amikor magasabb a Duna, mint a Ráckevei-Sörösel Dunák vízállása, akkor gravitációsan lehet bevezetni vizet a rendszerbe. Ugye itt valamikor azért nagy vízi élet volt, nagy evezős élet volt, és ugye ezt jól bizonyítják a Dunaág mellett a már részben felújított csónakházak, sirálycsónakház, hullámcsónakház. A 1900-as, 20-as években aktívabb volt a kapcsolat a part és a víz között. Akkoriban kiépítettek egy olyan strandot és fürdőt, ahol fabódékban lehetett öltözni. Az egész területen nagyon kevés építmény volt, viszont belógott a Dunába egy óriási nagy stékszerű dolog, ami azt jelentette, hogy nem csak a parton, hanem a Dunában is lehetett fürdeni, ugrálni, strandlabdázni. Következő időpont az 50-es évek, amikor a téglagyár megszűnt, akkor csinálták ide a szociál lakótelepet, és akkor csinálták a fürdő helyére a kőépületet. Ekkor futtak egy másik utat, és akkor észrevették, hogy van itt egy sós jódos forrás is, ami teljesen különleges Budapesten belül. Ez egy strand volt, amin egy fürdőépületet csináltak, ezt mi áltörök fürdőnek hívjuk, mert úgy néz ki, ránézés, mint a török fürdő lenne, de igazából az 56-ban épült török fürdő, ilyen kicsit szociálos török fürdőt építettek. Gyakorlatilag ez a rendszer, ez egy tó, hiszen a vízszint esése a két nagy műtrágy között 57 km hosszon nem éri el a 30 cm-t. Ugyanakkor Nagy-Dunának az esése Budapest és Tas között, az pedig 4,5 méter. Pici esésből adódóan természetesen a vízsebesség is közel nulla. A korábbi ipari jellegű, sok helyet leharcolt, képet mutató terület helyett itt épp valósul meg a Budapest déli városkapu diákváros fejlesztési program, atlétikai stadion, extrém vízi sportpálya, épül egy diákváros a másik oldalon, épül egy evezős pálya, tehát gyakorlatilag ez a rész ezekkel a nagyszabású fejlesztésekkel és a terület rendezésével, a partok átalakításával előnyösebb helyzetbe kerül. Van ez a terület, ahova a kormány atlétikai stadiont tervezett. Ezt a tervet én kerületi polgármesterként, de akár felelős budapesti közgyűlési tagként sem tudtam támogatni. Mint egy alkalomra egy világbajnokságra készülő gigaberuházást. Megpróbáltuk ezt a területet úgy felépíteni, hogy minden egyes négyzetcentiméternyi terület hogyan szolgálhatja a legjobban a közérdekeit és a közcélokat. A legnagyobb különbség például, hogy mi visszaadjuk a Vituki strandot, vissza kell bontani azokat a mobil lelátókat, amelyek 40 000 férőhelyessé teszik a tervek szerinti 15 000-es atlétikai stadion. Belül ezt a stadiont nagy koncert, szabadtéri színház rendezvényközpontként használjuk. Lesz egy akadálymentes kalandhíd, amely felvezet erre a felső gyűrűre, amelyet teljesen átadunk a tömegsportnak, futókörrel, illetve görkorcsolyapályával. Tehát a stadion tetejéről ezzel a páratlan kilátással adna sportolási lehetőséget annak, aki oda feljut. Lesz egy Dunaligetnek nevezett 2000 fős nagy zöld terület kivetítővel, szabadtéri mozival,
Lesz egy kutyafuttató, nem kicsi alapterületű, majdnem 3000 négyzetméteres. Amit a budapestiek a legjobban szeretnének, az a Dunával való közvetlen kapcsolat. Úgyhogy első sorban megpróbáltuk kitalálni, hogy erre a Nagy Duna parti sávra mit tudnánk tenni. Lesz például egy homokos plázs, lesz egy parti sétány, kiépített kerékpárúttal, amely elvezet egészen a Boráros térig. Lesznek kikötők, ahová rendezvényhajókat szeretnénk hívni. Számomra is meglepő villámgyorsasággal, ezek már kormányhatározatban vannak foglalva. Mindenképpen elindul a diákváros építése, valószínűleg a stadion megépültével egy időben. Ez egy klasszikus rozsdaövezeti, most ipari vagy semmilyen célra nem használt, fejlesztetlen terület. Itt állna a diákváros, és amit szintén elfogadott a kormányzat, az az, hogy az itt lévő nagyvásártelepet, ami most pusztul, és tényleg az fenyeget, hogy végleg az enyészeté lesz, hogy ezt a diákváros céljaira a kampusz részeként tökéletesen újítsák föl és adják át szintén közösségi használatra. Hogy nagyon rentábilis az összes többi fürdő, és ezekből való nyereséget a gyorsfürdő mindig befekteti a következő strandfejlesztésbe, és akkor kaptuk a megbízást a mögöttem lévő Pesterzsébeti strandépületre, ahol szintén ugyanaz volt a találat, hogy téli-nyári üzemű strand és termálfürdőt hozzunk létre. Ez itt lévő 50-es évek közepén épült áltörök fürdő annyira része a helyi identitásnak, hogy ezt semmiképpen nem szerettük volna megszüntetni vagy átalakítani, ezért ezt megtartva és tiszteletben tartva alakítottuk ki az új épületét, ami ehhez csatlakozik. A másik nagyon fontos része a koncepciónak az pedig a Duna volt, és a Dunával való vizuális kapcsolat. Mind a strandról, mind a fürdőből folyamatosan kapcsolatban legyünk az élő Dunával. Vannak a realitások, hogy egy fürdőt azt be kell zárni. Vizuális kapcsolatot azt meg lehet teremteni, de hogy lehet ennél még erősebb kapcsolatot teremteni. Ez voltak különböző ötletek, vagy vannak is, amiket lerajzoltunk, bemutattuk. Volt, hogy egy fürdőt is rakni bele, egy medencét bele a vízbe, amit aztán máshol is át lehet vontatni, ilyen muszájos. Mi nagyon tetszett egyébként a fürdőigazgatónak, nagyon jól tartottad, azt mondta, hogy ha már ennyi pénzt berakunk, akkor ez nagyobb attrakció, ha fölviszek a Láncithoz. Úgyhogy egyelőre itt tart a dolog, de lehet, hogy itt reálisabb egyébként megvalósítani ugyanezt, de mindenképpen olyan kéne, ami életet visz be a partszakaszba is, és ki tudod használni. És nem egy kerítés van itt, hanem átjárható. Egy jó párszor beszélgettem a busz megállóban helyiekkel, hogy mit gondolnak az építkezésről és erről a sétányról, és ők elképesztően boldogan és pozitívan nyilatkoztak arról, hogy erre a sétányra nekik baromi nagy szükségük van, hogy a lakótelepekről le tudjanak jönni a Dunaparthoz, kutyát tudjanak sétáltatni, vagy akár futni tudjanak reggelente vagy este. Ismert sajnos, hogy a Ráckevei Dunágat is folyamatosan terhelik szennyvízzel, különösen amikor sokat esik az eső, akkor gyakorlatilag belefolyik a tisztítatlan szennyvíz ebből a kis élettel teli Dunákba, és éppen nagyon jelentős szennyezés tapasztalható. Ami az egyik legnagyobb mértékű szennyvízszennyezés talán az országban is, hiszen az a délpesti szennyvíztisztító telep, ami a partján áll, és elméletileg tisztított szennyvizet kellene, hogy beleengedjen, pontosabban nem is az Eresdében, hanem a Nagy Dunába, de ez egy másik kérdés. Ez a szennyvíztelep olyan kapacitás hiányos, hogy most már ott tartunk, hogy minden esőzéskor 5 kerület teljes beérkező tisztítatlan szennyvízzel önti el az Eresdét. Ilyenkor nagyon jelentős bakteriális szennyezés éri a Ráckevei kis Dunágat, veszélyeztetve az ott pecázók, sportolóknak az egészségét. Szalmonella baktériumtól kezdve még akár a tifusznak a kórokozója is előfordulhat. Ezzel a szennyezéssel kezdtem el foglalkozni, és sikerült azt elérnem, hogy a főváros akkor még Tarlós István vezetésével
adott 600 millió forintot arra, hogy egy új záportározó épüljön a szennyvíztelepen. Innentől kezdve ez 40 percig még tárolni tudja a beérkező, egyébként esővízzel kevert szennyvizet. A vízminőség az soha nem állandó. Tehát mindig jöhet olyan rendkívüli szennyezés, még ha nem is olyan mértékű, ami miatt egy esetleg arra érzékenyebb ember bőrkiütést vagy valamiféle átmeneti problémával szembesülhet. Alapvetően a fővárosi szakasz is azért fürdőzhető, de itt kijelölt strandok és vizsgált vízminőség fürdőzés szempontjából nincsen. Az RSD ugye egy kiemelt Natura 2000-es természetvédelmi terület, tehát nagyon szigorú szabályok vonatkoznak arra, hogy az RSD-nek milyen vízminőségének kellene, hogy legyen. Ezt 3 dologgal kívánták elérni, egyébként egy uniós projekt keretében ezelőtt 10 évvel, hogy megoldják azt, hogy ne érkezzen szennyvíz az RSD-be, a tisztított szennyvizet a szennyvíztelepről átvezessék Csepelen keresztül a Nagy-Dunába, illetve hogy legyen kotrás, hiszen több évtizede folyik tisztítatlan szennyvíz az RSD-be, és a projektnek az egyetlen része, ami megvalósult, az az volt, hogy a part menti ingatlanokat bekössék a szennyvízhálózatba, hiszen itt jellemzően hétvégi házak voltak, amelyeknek a tisztítatlan szennyvize szintén az RSD-be ömlött. Nagyon kevesen tudják, hogy az RSD-n található úszólápok belső kis útjain milyen csodálatos dolgokat lehet találni, a teknőctől az orchideáig, a mindenféle különleges, máshol meg nem található növényfajokig. Belügyminiszteri ígéretem van papíron arról, hogy a kotrás után a tisztított szennyvíz átvezetésére is sor kerül majd a Nagy-Dunába, és onnantól kezdve beszélhetünk arról, hogy az RSD-ben egy pár év múlva már olyan víz lesz, amit egy Natura 2000-es terület megkövetel.